Az elmúlt hetekben sok üzenetet kaptam, időstől, fiataltól és rangidőstől is, hogy koncertet szeretnének. TikTokon láttam egy csomó embert, hogy azt akarják, hogy legyen koncertem. Haraszti Márton koncertet legyen? Kérem, hogy legyen Haraszti Márton koncert. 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 Azonnal elrendelem. Minden faluban, minden városban legyen Haraszti Márton koncert. Na, kedves gyerekek, Haraszti Márton koncertet szeretnék sokan. Régebben is volt egy koncertem, de az már olyan rég volt, hogy már senki sem emlékszik rá. Ezért 2026-ban hivatalosan is a Sportligetben itt lesz koncert! És mivel ez egy újabb, különlegesebb esemény, ezért lesz előzenekar, méghozzá nem is akárki, hanem a Hortottótól. A koncert időpontja 2026. február 21, és a belépés teljesen ingyen van. Ez a koncertem egészen más lesz, mint az előző. Nem csak itt állni fogok és így énekelni, hanem egy egész előadást fogok tartani. Szóval én már nagyon várom, gyertek el ti is, és érezzétek olyan jól magatokat, amilyen jól csak tudjátok. És terjesszétek a hírt! Masszív Haraszti Márton koncert 2026. február 21-én Hortottó előzenekarral, itt a Sportligetben. Ott találkozunk. Sziasztok! I made the long time ago. Ready to go for radio, ready to go to tonight show.